Változzál és fejlődjél, vagy pedig szakítsál ebben a kapcsolatban. Szeretettel köszöntelek, Németh Érika vagyok, önismereti tréner. Nagyon sokan teszitek föl nekünk ezeket a kérdéseket kurzusainkon, előadásainkon, hogy Erika, Gábor, hol van az a határ, hogy én fejlődjek és változzak, és hol van az a pont, ahonnan inkább már azt kellene mondanom, hogy nem, inkább meg kell szakítanom azt a párkapcsolatot, amiben éppen vagyok. Szóval mire figyeljek? Hol legyen az a pont? Hol tudom eldönteni, hogy most már ez a kapcsolat tényleg nem lehet jobb, hiába fejlődöm, és inkább szakítanom kell, vagy tényleg nekem kellene még ebben a kapcsolatban, ezáltal a kapcsolat által valamit felfedeznem magamban? Látszólag nehéznek tűnik a kérdés. Azonban, ahhoz, hogy ezt meg tudjuk válaszolni, hogy mire is figyelj magadban, hogy ezt el tud dönteni, először is egy nagyon fontos kérdést tisztáznod kell magaddal. Az első az, amit tisztáz, hogy mi a fontos, minek az érdekében, minek a céljából szeretnél te változni, fejlődni, vagy a kapcsolatot megmenteni. Ha azt mondod, hogy a változásodat a kapcsolat érdekében szeretnéd megejteni, akkor gyakorlatilag, nem fog most ezt tetszeni neked, de hazudsz magadnak. Ugyanis akárhogyan nézzük, ha a változás célját nézzük, ha a kapcsolat működtetésének a célját nézzük, mind a két esetben egy a cél, méghozzá az, hogy boldog legyél, és boldogan megélhesd önmagadat. Amikor az van, hogy változzak és fejlődjek, akkor egyértelmű, hogy annak érdekében, hogy jobban meg tudjam élni önmagamat, hogy bele tudjak lazulni a világba, hogy sokkal békésebb legyek, hogy sokkal jobban tudjam teremteni a lehetőségeimet, ugye? A boldogság a cél. Ha párkapcsolat kapcsán nézzük, mondhatod azt, hogy a kapcsolatom a cél, de nem, mert a kapcsolatodat is azért szeretnéd jól működtetni, hogy boldog legyél. Vagyis a kapcsolaton keresztül is a boldogság a célod, csak a kapcsolat tekintetében a kapcsolatot, mint formát, mint eszközt beiktattad a boldogságod útján. Tehát summa-summárom, nem fogsz tudni jobbat mondani célul, mint azt, hogy a boldogságod a cél. Ha pedig ezt eldöntöttük, akkor egyértelmű, hogy nem a kapcsolat érdekében kell fejlődnöd, hanem a saját magad jól léte miatt. Na, így aztán most már át tudunk kanyarodni arra a dologra, hogy mit is jelent a fejlődés és változás. Mit jelent az, hogy fejlődök és változok, hogy még jobban tudjak megélni egy kapcsolatot? Most tulajdonképpen a fejlődésed és a változásod az az elméd fejlődése és az elméd változása. Ugyanis arról van szó, hogy mindaddig, amíg nem vagy, nem tud élni önmagadat, és nem vagy egészen boldog, addig az történik, hogy az elmédben lévő korlátok, blokkok és gátak akadályozzák meg neked a saját megélésedet. Mik azok a korlátok, amikről ilyenkor beszélünk? Az elmédben gondolatok futnak, és ezek a gondolatok szoktak téged korlátozni. Mi az, hogy korlátozó gondolatok? Minden olyan elved, minden olyan hitrendszered, minden olyan szabály, amit betartasz és a magadévá tettél, amelyek téged valamiről lebeszélnek, vagy letiltanak, valamitől távol tartanak, ezek mind-mind korlátok. Például korlátod lehet olyan, hogy az első randin nem szexelek, vagy lehet az a korlátod, hogy skorpió jegyű férfival, nővel nem akarok kapcsolódni, vagy nem ismerkedem nős férfiakkal, férjezett nőkkel, vagy vonaton nem ismerkedem. És még sorolhatnám, tehát mindazok a szabályok, elvek, hitrendszerek, amelyek téged valamitől távol tartanak, azok téged abban a tekintetben korlátoznak. Természetesen az elméd azért alkotta ezeket a korlátokat, és azért követi, hogy téged megvédjen. Az elméd azt hiszi, hogy mindezt a te érdekedben teszi. Ugyanakkor mégis ez szokott benned belső harcot okozni időnként, hogy valamit nagyon meg szeretnél tenni, valamire vágysz, de az elméd korlátai nem engednek téged arra az útra rálépni.
Na most egy kapcsolatban a fejlődésed az úgy nézhet ki, hogy a kapcsolat mint tükör, a párod mint tükör rávilágít arra, hogy te mi mindent nem engedsz meg magadnak megélni. Rávilágít a kapcsolatod arra, hogy milyen buta szabályokkal, elvekkel és normákkal tartod magad távol attól, hogy boldog legyél abban a kapcsolatban. Tehát akkor vagy jó úton, akkor fejlődsz egy kapcsolat által, ha ezekre a korlátaidra, korlátozó gondolataidra, elveidre rálátsz, és ezeket szépen megváltoztatod, kidolgozod magadból. Ezeknek a nyomán azt kell megéljed, hogy hopp, megengedhetek valamit magamnak. Jé, tágul a világ. Jaj, ezt is kipróbáltam, és milyen jó. Egy felszabadultságot, egy könnyedséget kell érezzél minden ilyen korlátra eszmélés és korlát átlépés után. Hisz amikor egy korlát enged, akkor nő a légzéstered, nő a lépéstered. Szóval, ha ezt éled meg, hogy a korlátaidból felszabadulsz, akkor valóban fejlődsz a kapcsolat által. Ebben az esetben egyre jobban érzed magad a kapcsolatban. Egyre elfogadóbb vagy, egyre megengedőbb, egyre vidámabb, egyre kevésbé szorongsz, egyre kevésbé félsz, egyre inkább önmagad tudod adni. A másik irány. Amikor azt hiszed, hogy fejlődsz, de valójában az nem fejlődés, az az, amikor a kapcsolat érdekében, vagy a párod miatt magadra húzol újabb korlátokat. Tehát amikor a párod azt mondja neked, hogy már pedig te nem lájkolhatsz más nőket, férfiakat, és te ebbe a szabályba belemész, akkor figyeld meg, egy tiltást vettél magadra, egy szabályt, amin keresztül azt, ahogyan működni szeretnél, most éppen bekorlátozod. Vagy nem beszélhetsz az exeiddel, vagy nem találkozhatsz minden hétvégén a szüleiddel. A barátnőidet iktassuk ki a rendszerből, mondja a párod. De lehet, hogy nem is a párod elvárásai ezek, hanem te magadtól várod el mindezt, és ezzel a saját szárnyaidat nyesed le a kapcsolatban. Az elméd azt fogja mondani, hogy azért csinálod ezeket az önkorlátozásokat, ezeket a lemondásokat, mert hát a kapcsolatod az fontosabb, tehát a kapcsolat érdekében éppen lemondasz igényeidről. Na most ebben az esetben te nem fejlődsz, hanem folyamatosan elindultál a félelem útján, lefelé a lejtőn a saját magad életében. Hiszen minél több szabályt húzol az egyébként is szabályozott életedre, annál kevésbé fogod tudni megélni önmagadat, és annál inkább fog elhatalmasodni rajtad a kapcsolatban az az érzés, hogy már nem merek őszinte lenni sem a párommal, sem magamnak bevallani az igényeimet, nem merek már lépni, nem tudom, mit teszek jól, szorongok, nehogy rossz legyek, nehogy ne feleljek meg, nehogy elveszítsem a társamat, nehogy háború vagy konfliktus legyen közöttünk. Hát ebben az esetben a félelmek útját választottad, és egyre inkább bezárod magad magadba, összezárva a saját problémáiddal, és egyre kevésbé élsz. Ha ezt éled meg a kapcsolatban, akkor az nem fejlődés a kapcsolat érdekében, hanem az egyre inkább fejlővés a kapcsolat érdekében, és itt nem csak te fogysz el, hanem előbb-utóbb a kapcsolat is, hiszen hiába mondasz le dolgokról, hogy a kapcsolat jól működjön, a kapcsolat nem fog téged viszont működtetni. A kapcsolatot te és a párod működtetitek. Tehát ha te lemondasz dolgokról, akkor a kapcsolatban, amit működtetsz, csak a félelmeidet, a szorongásaidat és az önként vállalt korlátaidat fogod belerakni. Ez a kapcsolat automatikusan fog veled együtt lefelé szánkózni a lejtőn. Ez nem út. Szóval visszatérve az eredeti kérdésre, meddig kell fejlődnöd, és hol van az a pont, amikor inkább a szakítás az út ahhoz, hogy boldog legyél? Légy magaddal őszinte, a boldogságod a cél, mert csak egy boldog ember tud nagyon klassz kapcsolatokat működtetni az életében. Szóval ne a kapcsolat megmentésén dolgozz, hanem azon dolgozz, hogy minél jobban legyél, minél boldogabb legyél, minél inkább egységben és szeretetben legyél magaddal, mert akkor tudsz egységben és szeretetben lenni a kapcsolatodban is. Ehhez pedig aképpen tudsz fejlődni, ha a saját korlátaidat,
korlátozó elveidet, szabályaidat és az ezekből fakadó elvárásaidat szépen egyenként felismered és lepakolod. Amikor ez megvan, egyre boldogabb leszel, egyre nyitottabb, egyre szórakoztatóbb, egyre elfogadóbb, egyre inkább egységben tudsz lenni magaddal és a pároddal is. Még egy fontos dolog. Amikor magadat nem akarod korlátozni, mert észreveszed, hogy milyen elvekkel és szabályokkal korlátozod, akkor azt is vedd észre, hogy a párodat korlátozod-e. Tehát lehet, hogy magadnak szabsz egy szabályt, hogy én nem nézem a Facebookon a többi férfit vagy nőt, de a páromtól is elvárom ugyanezt. Szóval a helyzet az, hogy sem magadnak, sem neki nem kellene korlátozásokat fölállítanod. Hidd el, minél inkább szabadabban tudja megélni két ember magát egy kapcsolatban, annál egészségesebb a kapcsolódásuk, annál őszintébb a kapcsolódásuk. Ezzel szemben minél jobban szorítod a párod torkát, minél inkább arra törekszel, hogy mindenben átlásd az ő működését, és ő úgy működjön, ahogyan te szeretnéd, annál biztosabb, hogy ki fog csúszni a kezeid közül, hiszen senki nem szereti, ha folytogatják, ha kontrollálják, ha elvárnak tőle. A madár is oda száll vissza szívesebben, ahol szabadon fogadják. Ott, ahol azonnal ketrecbe zárják, oda ő nem fog visszatérni, hogyha egyszer kinyílik a ketrec ajtó. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, remélem sikerült újra megvilágítanom valamit annak érdekében, hogy boldogabb lehess és nagyobb egységben önmagaddal és a kapcsolatodban. Tarts velünk önismereti kurzusaink bármelyikén, mindegyik kurzus segíthet neked önmagadról felfedezésekre jutni és önmagadra találni. Most pedig kívánok neked sok sikert, jó egészséget, jó sok pénzt, szeretetet, szerelmet, boldog párkapcsolatot és mindent, amit magadnak kívánnál még. Tarts velünk máskor is és szerezd be otthonra is önismereti könyveinket. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál!